Köszöntöm nézőinket! Önök a Sarka Televízió híradóját látják. Kérem, tekintsék meg heti híreinket. Decemberben tartotta az év utolsó ülését Sarkadváros önkormányzatának képviselőtestülete. Jótékonysági advent. Egy éve működik a Sarkadi Járási Hivatal. Új szárny átadása. Sikeres Európai Uniós versenyen vettek részt a helyi középiskola diákjai. December 19-én tartotta utolsó ülését városunk önkormányzatának képviselőtestülete. A képviselőtestületi ülésen történt eseményekről, az ott hozott döntésekről dr. Mokán István alpolgármester nyilatkozott a televíziónknak. Szeretettel köszöntöm a Sarka Televízió nézőit. A képviselőtestület az elmúlt ülésén számos új rendeletet alkotott, illetve meglévő rendeleteket módosított. Az első csokorba a pénzügyi tárgyú rendeletek tartoztak. Ennek keretében a képviselőtestület módosította a 2013 évi önkormányzati költségvetési rendeletet, amelynek a lényege az, hogy az elmúlt negyedév változásait át kellett vezetni ezen a rendeleten. Jelenleg a költségvetési főösszeg az önkormányzatnak 4 milliárd 48 millió forint, nyilván a költségvetési és bevételi oldal, illetve kiadási oldal egyezően. Emellett másik pénzügyi tárgyú rendeletünk volt az átmeneti gazdálkodásról szóló rendelet, amelynek lényegét az államháztartási törvény írja elő. Mivel január 1-ig az önkormányzatok nem tudnak elfogadni helyi költségvetési rendeletet, ezért a képviselőtestület mindenhol felhatalmazza a polgármestert arra, hogy az önkormányzat és szervei bevételeit folytatólagosan beszedje, illetve a kiadásait teljesítje. Nyilvánvalóan ez a rendelet majd akkor hatályát fogja veszíteni, amikor a képviselőtestület elfogadja a 2014 évi önkormányzati költségvetési rendeletet. A második csokorba az úgynevezett szociális rendeletek tartoztak. Ezek közül első a szociális igazgatásról és szociális ellátásokról szóló helyi rendeletnek a megalkotása. Ez a rendelet már működött és volt az előző időszakban is városunkban, ugyanakkor az, hogy új rendeletet kellene alkotni, három tényező is indokolta. Az egyik az, hogy 2009 óta 13-szor kellett a meglévő rendeletet módosítani, ebből fakad, hogy számos jogszabályhely megürült benne, üressé vált, ezért is kellett megalkotni egy új rendeletet. Emellett új jogintézmények léptek életbe, ilyen például az önkormányzati segélynek a jogintézménye, amely a temetési segélyt, az átmeneti segélyt, illetve a rendkívüli gyermekvédelmi támogatást foglalja magába. És a gyermekvédelemnek a szabályozását is ki kellett emelni ebből a rendeletből, hiszen a gyermekvédelem helyi szabályairól külön önkormányzati rendeletet kellett alkotni, nem foglalhatta magában az úgynevezett szociális rendeletünk, ez volt tehát a másik ilyen szociális tárgyú rendelet. Emellett a képviselőtestület elfogadta a vásárok és piacok tartásáról szóló önkormányzati rendeletet is. Ennek aktualitását az adta, hogy hosszú évek után 2014. január 1-től a városi piac az önkormányzat tulajdonába és üzemeltetésébe kerül, annak minden felépítményével egyetemben, és 2014. január 1-től immár nem a Vásártér Kft., hanem az önkormányzat városgazdálkodási irodája fogja a piacot üzemeltetni, és lehetőség szerint tartalommal megtölteni. Ennek mentén a képviselőtestület a jövőben egy vásárcsarnokot szeretne majd építeni erre a területre, nyilvánvalóan csak megfelelő pályázati források esetén, de kutatjuk ennek a lehetőségét, hogy sok más városhoz hasonlóan kultúrát, kereteket tudjunk adni a helyi piac és vásár működtetésének, és persze addig is törekszünk arra, hogy az árakat, a helypénzt úgy határozzuk meg, hogy az a lehető legkedvezőbb legyen a helyi árusok számára is, ezáltal felpesdítve a régen élénk, de sajnos a utóbbi években már pangó piaci életet. Ez a pangás, a gazdasági nehézségek okozták azt is, hogy a Vásártér Kft. Már nem tudta működtetni a piacot. Külön napirendi pontban foglalkozott a képviselőtestület két beszámolóval is. Az egyik a jegyző beszámolója volt a polgármesteri hivatal 2013 évi munkájáról, tevékenységéről, a másik pedig a polgármester beszámolója volt a Sarkad és környékű többcélú kistérségi társulás társulási tanácsában végzett munkájáról. Ennél lényegesen fajsúlyosabb napirend volt a szokásos aktuális pályázatok köre, ebből 3 tárgykört szeretnék kiemelni. Az
Az egyik, hogy benyújtottunk egy pályázatot a középiskola energiahatékonysági fejlesztésére, amely, hogyha nyerni fog, akkor meg tud újulni az iskolának a hőszigetelése, kap a homlokzat egy új hőszigetelést, új fűtési rendszer kerül kiépítésre, és a nyílászárók is kicserélésre kerülnek. Nyilván ezek olyan jellegű beruházások, amelyek mind-mind megtakarítást eredményeznek, és ez lenne igazából a jövő útja. Egy másik pályázat, amiben a képviselőtestület partner volt, az a Lovasklub által a LEADER program pályázati keretre benyújtott pályázatnak a támogatása volt. Ez egy 10 millió forintnyi nyereményt jelentene, amelynek célja az, hogy az Antiúton meglévő sportpályán a lovas turizmushoz, a lovas hagyományok népszerűsítéséhez kapcsolódóan különféle létesítmények kerülnének kialakításra ebből a nyertes pályázatból, amennyiben ez sikerre vihető, és ez a képviselőtestület biztosította a helyszínt, mivel az önkormányzati tulajdonban van. Szó esett még a szennyvíz pályázatunk kapcsán egy bizonyos kérdéskörről is. Ugye ma már mindenki tudja, hogy ez a város életében eddigi legnagyobb beruházás. December 16-ával immár a kivitelezés kapcsán is kezdetét vette. Aznap tudtuk aláírni a kivitelezési szerződést a kivitelezővel. Jelenleg közérdekű információként mondom, hogy a különféle terveknek, a kiviteli terveknek az engedélyeztetése folyik, és hogyha minden jól megy, akkor február hónapban elkezdődik az első kapavágás is a program kapcsán, és természetesen párhuzamosan fog folyni egyrészt az utcákban a szennyvízcsatorna hálózatnak a kiépítése, másrészt pedig a szennyvíztelepen annak a bővítése, korszerűsítése. 550 nap áll rendelkezésre a kivitelezőnek, a támogatási szerződés szerint 2015. május 30-ára be kell fejeződjön a munkálat. Ennek kapcsán hozott a képviselőtestület most egy olyan döntést, amelyet már több település is meghozott, amelynek a lényege abban áll, hogy jelenleg az olyan ingatlanok kapcsán, akik bár ugye a csatornamű társulatnak tagjai, és fizetik is az érdekeltségi hozzájárulást, de jelenleg ezek az ingatlanok üresek, vagy van rajta ingatlan, de nincs vízbekötés. Ugye a pályázat szempontjából sajnos ezek az ingatlanok jelenleg nem támogathatók, oda nem lehet kiépíteni a bekötést a pályázati forrásból, tekintettel arra, hogy az előközművesítésnek számítana. Viszont ezt megoldva, egy konkrét példát mondok, Orosháza városa is hozott már korábban egy olyan határozatot, mint most Sarkad, az igazságosság jegyében, mivel ezek az ingatlan tulajdonosok is, tehát még egyszer, ahol most nincs ingatlan, vagy van bár, de nincs vízbekötés, igazságtalan lenne velük szemben, hogyha ők nem kapnánk meg a bekötést, ezért a képviselőtestület vállalta, hogy az elkövetkezendő 15 évben, abban az esetben, hogyha ezek a érdekeltek, társulati tagok egyébként rendben befizetik az érdekeltségi hozzájárulásukat, akkor amidőn majd ezen a jelenleg üres ingatlanon felépül egy ingatlan, és bekötik a vizet, vagy a már létező ingatlanba bekötik a vizet, a képviselőtestület, az önkormányzat saját forrásából a telekhatáron belül 1 méterre be fogja vinni a szennyvízhálózatot, az úgynevezett csonkot, ezáltal ugye ott tulajdonló lakosok nem fognak hátrányt kapni másokhoz képest, ugyanúgy a telekhatáron belül 1 méterre elhelyezésre kerül a csonk. Ebben döntött tehát a képviselőtestület. Emellett elfogadtuk a képviselőtestület következő évi munkatervét is, illetve még a főbb napirendi pontok között egyetlen fajsúlyosabb napirendi pont szerepelt, ez a hulladékkezelési közszolgáltatási szerződéssel kapcsolatos. Mint a médiában is lehetett hallani, illetve arról olvasni, ugye számos tényezőből fakadóan a jelenleg Sarkadon hulladékszállítást, mint közszolgáltatást végző cég, az úgynevezett Békés Manifest Non-Profit Kft. Is nehéz helyzetbe került, tekintettel arra, hogy mivel a rezsicsökkentés kapcsán ugye befagyasztásra kerültek a hulladékszállítási díjak 2002 évi szinten, tehát a szolgáltatónak nem áll módjába a lakosság terheit emelni, ami a lakosság szempontjából természetesen egy nagyon
jó dolog és üdvözlendő, és ezáltal a megemelkedett lerakási járulékokat sem érvényesítheti tovább a lakosság irányába, amely most január 1-től is meg fog nőni, illetve az elmúlt évben pedig bevezetésre került. Ebből fakadóan, tehát ebből a díjstoppból fakadóan a Békés Manifest, mint szolgáltató terhei növekedtek, a bevételei pedig ugye nem nőttek, sőt a rezsicsökkentés csak kapcsán csökkentek. Ebből fakadóan keletkezett egy működési nehézség, ami ugye az önkormányzatok szempontjából nem is probléma akkor, hogyha nincs önkormányzati érintettsége a szolgáltatónak, de a Békés Manifest esetén van, mert ugye jelenleg ez a non-profit Kft. 40 térségi önkormányzat tulajdonában van, és mint tulajdonos ezáltal végez szolgáltatást, és hát a működési vesztesége erre az évre több mint 55 millió forintra tehető az év második fél évébe. Ezáltal ugye a tulajdonos önkormányzatoknak tagi kölcsön formájában hozzá kellett járulni a működés egyensúlyba hozásához, és Sarkad esetében 7,8 millió forintos tagi kölcsönt jelentett a 2013-as esztendőre, amelyet a képviselőtestület biztosított is, hiszen fontos az, hogy a hulladékszállítás, mint közszolgáltatás január 1-től továbbra is folyamatos legyen. Ha ez egyébként nem történne meg, akkor belépne a képbe a katasztrófavédelem, de az sem jelentene egyébként megoldást, hiszen ugyanúgy az önkormányzat nyakára hullana vissza annak a fizetési kötelezettsége, hiszen a lakosok ugyanúgy megkapnák a szolgáltatást, feléjük ugyanúgy díjstopp van érvényben, ugyanakkor az önkormányzat számára egy magasabb díjtétellel állapítani meg bármelyik szolgáltató a hulladékszállításnak a díját. Tehát a lehető legjobb megoldás ebben a nehéz helyzetben ez. Nyilvánvalóan azzal a kiegészítéssel, hogy vannak az államnak erre a problémára különböző pénzalapjai, forrásai ennek a kezelésére. A napokban meg is jelent az erre vonatkozó pályázat, amelyre önkormányzatunk is valamilyen konstrukcióban pályázni fog, annak érdekében, hogy ez a pénzösszeg, amelyet most tagi kölcsönként biztosítanunk kellett, az visszakerüljön az önkormányzathoz. Ezek voltak hát a főbb napirendi pontok, még egyszer mondva, hogy a hulladékszállításnak az ilyen jellegű problémájából a lakosság nem fog érezni semmit, sem pedig annak a anyagi terhéből, rájuk továbbra is a díjstopp, illetve a rezsicsökkentés vonatkozik. A bejelentések napirendi pontok között a kérdések és interpellációk után volt még néhány apró napirendi pontunk. Elfogadtuk a következő év januárjának egyik fő munkapenzumának számító 2014 évi önkormányzati költségvetés elkészítési ütemezését. Ez minden évben úgy zajlott, ahogy majd a következő esztendő januárjában is fog. Tehát amikor megvannak a számok és a pénzügyi osztályon ezek összesítésre kerülnek, akkor első körön tartunk majd egy vezetői értekezletet, amely az osztályvezetőket, illetve a városvezetőket érinti. Ezt követően az ott összegzett anyagot megküldjük az önkormányzati intézmények vezetőinek, ők is elkészítik az ezzel kapcsolatos észrevételéket, majd ezt követi majd az intézményi egyeztetés, végül pedig a képviselőtestület bizottságainak ülése, majd január 30-án a képviselőtestület ülésén első körben meg fogja tárgyalni a 2014 évi költségvetést első fordulóban. Elfogadtuk a köztisztviselők teljesítményértékelési célkitűzéseit is, és egy fontos napirendi pontunk volt a 2013 évi önkormányzati mezőgazdasági folyamatoknak a bemutatása. Jelenleg az önkormányzatnak van 350 hektár földterülete, emellett egy 56 hektár nem önkormányzati tulajdonú föld is tartozik az önkormányzathoz. Az elmúlt, tehát a mögöttünk lévő 2013-as esztendőben az önkormányzat 80 hektáron napraforgót termesztett, az ezzel kapcsolatos bevételek, kiadások, bérmunka és egyéb folyamatok kerültek bemutatásra a képviselőtestület elé, és mivel 2013. november 1-ével lejártak a haszonbérleti szerződések egy jelentős mértékben, mintegy 200 hektár földterület került vissza az önkormányzathoz, ebből 170 hektár őszi búzával került bevetésre. Az ezzel kapcsolatos munkálatok is azoknak a
költségvonzata, lehetséges bevétele is kerültek bemutatásra a képviselőtestület elé. Mivel látható, hogy ez a jelentős nagyságú földterület a jövőben kiemelt figyelmet kell, hogy élvezzen az önkormányzat részéről is, egyre fontosabb lesz ez a szempont is. Ezáltal a képviselőtestület döntött arról is, hogy ilyen nagyságrendhez igazodóan már felállít egy főállásban dolgozó 5 főből álló mezőgazdasági munkacsoportot, amelynek természetesen lesz vezetője, lesz gépszerelője, lesz traktorosa és így tovább. A feladatok tehát megoszlanak ezek között a szakemberek között, ezáltal ugye 5 új munkahelyet is teremtünk. Ez körülbelül 10 millió forintos bérkiadást fog jelenteni egy évben, de ezt a területalapú támogatás fedezni fogja. Emellett azonban, hogy ne kelljen sok millió forintos nagyságrendű bérmunkát igénybe venni a testületnek, döntöttünk arról is, hogy nettó 18 millió forintot biztosítunk arra, hogy egy mezőgazdasági vontatót és ehhez kapcsolódó 2 pótkocsit is beszerezzen az önkormányzat, és ezáltal nem bérmunkában, hanem saját munkagépekkel, a mezőgazdasági csoport tagjaival együttműködve tudjuk ezeket a feladatokat elvégezni. Ennyi volt tehát a lényege az elmúlt képviselőtestületi ülésnek, és karácsony révén engedjék meg a kedves nézők, hogy mindenkinek áldott, szeretetteljes, békés karácsonyi ünnepeket kívánjak, és egy nagyon boldog új esztendőt. Ne feledjék Ady Endre szavait, aki egyszer úgy szólott, hogy hiszem, hogy egymást szeretve, egymást megértve könnyebb lesz élni, és bármi sors állna is elénkbe, a boldogságot el fogjuk érni. Az előttünk álló ünnepek a szeretet jegyében zajlanak, ezt kívánom hát minden kedves Sarkadi Televízió nézőnek. Zenés jótékonysági adventtel gyűjtötték a pénzt nehéz sorsú családoknak. A gyűjtést a fellépők tették lehetővé, akik produkcióikkal odavonzották az érdeklődőket. A nézők forradbort, fánkot és egyéb finomságokat vásárolhattak a rászorulók javára. Tisztelettel köszönöm a kedves nézőket! Én úgy gondolom, hogy a hideg délutánnak köszönhetően kicsit nehezebben indult be az elején ez a mai nap, de már azért úgy látom, hogy azért jönnek a sarkadiak. Én bízom benne, hogy ez a pár óra hossza is elég lesz ahhoz, egy kicsit meghittebbé varázsoljuk ezt az adventet, ami a holnapi nap bekövetkezik. Hát remélem, hogy szórakozni is tudnak a fiatalok, idősebbek is, és hát nyilván tudnak adakozni is. Miről szól ez a rendezvény? Mire gyűjtik a pénzt idén? Nehéz sorsú családoknak tudunk belőle valószínűleg segíteni, úgy, ahogy minden évben tudtunk segíteni olyan fiataloknak, akik esetleg rászorulók. Tehát tulajdonképpen akiknek szüksége van rá, azoknak tudunk többnyire segíteni belőle. Mennyire elégedett a fellépőkkel? Mit szól az eddigi produkciókhoz? Igazából minden évben, hála Istennek, sok jelentkező van. Mindenféle irányból, egyházi irányból is kaptunk tavaly például ízelőtőt a pünkösdi gyülekezetnek a részéről. Idén is fiatalok és újak is vannak a gimnázium részéről. Én bízom benne, hogy azért tudnak kellemesen szórakozni az itt megjelenő sarkadiak. 2013. január 1-én kezdte meg működését városunkban a Sarkadi Járási Hivatal. Az elmúlt egy évről, az elmúlt egy év aktualitásairól, illetve a jövő terveiről a hivatalvezető dr. Sipos Lajos nyilatkozott televíziónknak. Ez év január 1-től a változásoknak megfelelően járási hivatal indította el tevékenységét ezen a településen, ebben a járásban. Most így hirtelen visszagondolva, még most is, mintha ma történt volna, hogy a januári első munkanapon itt néhány kollégámmal, majdhogy nem azt mondom, hogy üres irodákban, üres épületben vártuk az érdeklődő polgároknak a jelentkezését, ügyeik intézésére. Szerencsére az első héten ez nem volt oly nagy számú, hogy ezzel nem tudtunk volna megbirkózni, de azt követően, ahogy telt az idő, természetesen fokozatosan épültek ki a működéshez szükséges alapvetően tárgyi, épületi feltételek, és az első negyedév végére mondhatni, hogy a személyi feltételek, a humán erőforrás is teljes mértékben rendelkezésre áll. Azt gondolom, ebben a körben elmondható, hogy a járási hivatal a törzshivatalon kívül kettő darab szakigazgatási szervvel együtt működik. Eme 2 szakigazgatási szerv a járási gyámhivatal,
illetve a munkaügyi kirendeltség, a járási törzshivatalban láttatnak el pedig azok a feladatok, amelyek alapvetően a jegyzőktől kerültek át. Ez év január 1-ével alapvetően szociális igazgatáshoz tapadó feladatkörök, a szabálysértési feladatkör, a védelmi igazgatás körébe tartozó feladatkör, illetve hát annak ellenére, hogy önálló költségvetéssel nem rendelkeznek a járási hivatalok, természetesen a működéshez szükséges feltételek megteremtéséhez kapcsolódó feladatok egy részét természetesen helyben kellett úgymond ellátni. Ez nem teljes körű felsorolás, amit én most itt az előbb elmondtam, de úgy nagyjából egészéből lefedi a járási hivataloknak azon tevékenységét, amelyet ma Magyarországon minden egyes járási hivatalnál úgymond ellátnak. A járási rendszer megjelenésével a közigazgatás egy új elemmel bővült Magyarországon. Mennyire fogadta el a lakosság, a sarkadi járás lakossága, mennyire barátkozott meg a sarkadi járási hivatallal? Hát ez amennyire könnyű kérdés, annyira nem könnyű a válasz. Én azt gondolom, hogy hiba lenne önmagunkat minősíteni, ezt a lakosság fogja tudni megtenni. Mi a hétköznapokban nem tapasztaltunk különösebb fennakadást azon túl, hogy természetesen az épület elhelyezkedésének változása, ami az egyes feladatok ellátásához tapadt, ez tetten érhető volt, de ez a kezdeti zavarokat követően már nem okozott gondot és problematikát. Amit még talán szükséges itt elmondani, és ez alapvetően nem a sarkadi embereket érinti, azt is tudjuk, hogy 11 település tartozik a sarkadi járási hivatal illetékességi területéhez, és a szabályoknak megfelelően kiépítettük az úgynevezett ügysegédi rendszernek a működését, amely abban nyújt segítséget, hogyha a legtávolabbi települések valamelyikéről valakinek nem áll módjában bejönni, akkor az ügysegéd közreműködésével ő gyakorlatilag el tudja intézni a közigazgatási azon ügyeit, amelyek a járási hivatalhoz tapadnak. Őszintén megmondom, hogy változtattunk az év során az ügysegédi rendszernek a működésén. Azok a gyakorlati tapasztalatok, amelyek negyedéve után, fél év után a mérlegkészítést követően rendelkezésre álltak, abból fakadóan módosítottunk, és ma már azt tudjuk mondani, hogy a hét 5 napjából 4 nap az időszak, amikor 2 darab ügysegéd a járási hivatal alkalmazottjai köréből a másik 9 településen van, és azért 9 ugye, hiszen Sarkadra ez nem vonatkozik, illetve ami talán még információ, hogy 2013. július 1-én, tehát fél évtől kezdődően a járás második legnépesebb településén, Okányba kirendeltség nyílt, ergo ott ebből következik, hogy állandó jelenlétet biztosítunk a kormánytisztviselői körből. Mi várható az okmányiroda áthelyezése kapcsán, ugyanis jelenleg az okmányiroda még a sarkadi polgármesteri hivatal épületében működik. Mikortól kerül át az okmányiroda, illetve mikor nyílik kormányablak a Szent István téri járási hivatali épületbe? Azt gondolom, hogy jól lett megfogva a kérdés. Az alapvetés, az alapfilozófia a múlt év végén a január 1-i induláshoz az volt, hogy az okmányirodák lehetőleg helyszínt ne váltsanak. Magyarul a megszokott helyszínre tudjanak menni azok az emberek, akik eddig is igénybe vették ezt a közigazgatási szolgáltatást. Az okmányirodán helyének megváltozása kapcsolódik a kormányablakoknak a kialakításához. Ennek az időszaknak a pontos dátumát ma talán senki nem tudja megmondani, főleg egy adott járási hivatal esetében. A 2014-es év lesz az, amikor a tervek szerint Magyarország minden járásában 1-2, attól függően, hogy eddig hány okmányiroda működik, fognak indulni a kormányablakok. És a kettő közötti összefüggés ott is tetten érhető, hogy ama 4 típusú ügycsoport, amely bizonyos megközelítést, bizonyos logika mentén tartalmaz, a 2 talán legfontosabb, nem így biztos, hogy jó minősítés ez, az az eddigi okmányirodai feladathoz tapad, hiszen az azonnal intézhető ügyek köre jelen pillanatban is az okmányirodánál volt, ennek klasszikus példája ugye a lakcímváltozás intézése, illetve ama érdemi ügyintézési szelet is az okmányirodákat jellemezte eddig, amely a kormányablakban az intézhető ügyek körébe tartozik. Ennek egyik gyakorlati megfelelője lehet mondjuk az útlevél kiváltása, ugye, ahol azonnal nem tudja megkapni az érintett polgár az útlevelét, de az ügyét intézik, és természetesen a megszabott határidők, jogszabályban rögzített határidők elteltével
meg fogja kapni az okmányát. Ezen kívül még 2 ügycsoport, nevesítsük így, fog bekerülni a kormányablakba, amelyeknek száma egyébként majdhogy nem azt mondom, hogy akár elrettentő is lehet, hiszen a mostani állapot szerint ez meg fogja haladni a 2500 ügycsoportot. Tehát a 3., 4. ügycsoportba tartoznak még azok az ügyek, amelyeket a kormányablaknál el lehet indítani, de a tényleges ügyintézése nem itt fog megtörténni. Itt egyfajta postás szerepet tölt be a kormányhivatal, hiszen a szükséges iratokat a kérelemmel együtt beszerzi, és az informatikai eszközök alkalmazásával a megfelelő helyre fogja továbbítani, illetve hát nem felejtették el a jogalkotók azt a szerepkört sem, amely azt célozta meg, hogy az egy ablakban úgymond intézhetőek legyenek ma Magyarországon a közigazgatási ügyek, ezért talán azt lehet mondani, hogy az is elvárás, hogy azon túl, hogy elégedetlenül ügyfél ne távozzon a járási hivatalból, mindig kapja meg a megfelelő tájékoztatást a tekintetben, hogy az az adott problémakör, amit ő fölvetett, annak ellenére, hogy nem a járási hivatalok, nehogy Isten, kormányablakaiban intézhető, de hol van ennek a megfelelőségi helye, felelhető helye, hova kell menni és milyen úton, módon tud eljutni odáig. Milyen esetleges új szolgáltatások beindulása várható 2014-ben a Sarkadi Járási Hivatalban? Aktuális a kérdés, tekintetben azt lehet mondani, hogy a Sarkadi Járási Hivatal közigazgatási feladatellátási palettáján 2014. január 1-től új tevékenység jelenik meg. Ez nem más, mint a földhivatali tevékenység. Ebben az értelemben azt lehet mondani, hogy önálló földhivatal Sarkad városában még nem volt, most adattatik meg ez a lehetőség. Ehhez a tevékenységellátáshoz kapcsolódik egyébként az itt most tetten érhető emeleti szintnek a felújítása, amelynek kapcsán majdnem megkétszereződött az rendelkezésre álló irodáknak a száma. Szintén közvetetten ehhez kapcsolódik önmagában az, hogy helyszűkébe voltunk, s talán még vagyunk is, és a helyi önkormányzattal való jó kapcsolatnak köszönhetően sikerült megoldani azt, hogy a városi gyámhivatal elhelyezése, amely jelenleg ebben a központi épületben megoldott, új épületben nyerjen elhelyezést, mert a város úgymond rendelkezésünkre bocsájtotta a Veres Sándor utca 4 szám alatti ingatlant, ahol jelenleg is felújítási munkák vannak folyamatban ahhoz, hogy 2014. január 1-ével már teljes erővel ott folyik ez a munka. Hivatalvezető úr, mit vár a 2014-es esztendőtől? Hát sok mindent, őszintén megmondom, de talán ami a hivatal, a szervezet életében fontossággal bír, az az, hogy azt mondom, hogy tekintsük ezt a 2013-es évet egyfajta kísérleti évnek, amikor azért a kezdeti nehézségek nem biztos, hogy lehetővé tették, hogy azok az úgynevezett fogalmak, amelyek a jó állam koncepciójához tapadnak, mindegyik járási hivatal, benne a Sarkadi Járási Hivatal is meg tudott ennek érdekében tenni mindent. Nagyon leegyszerűsítve azt mondhatni, hogy 2013-as évet inkább a mennyiségi szemlélet jellemezte, a 2014-es évet reményeink szerint már a minőségi szemlélet kellene, hogy jellemezze. Természetesen ne zárjuk ki, hogy 2014-ben is lesznek jogszabályváltozások, akár még több is, mint az eddigi időszakban, és ez mindig megújulást vár el az itt dolgozó kormánytisztviselőktől, akiket folyamatos képzésben kell részesíteni, de azt gondolom, hogy mivel ennek a szervezetrendszere kiépült, ez különösképpen gondot úgymond nem okozhat. Tehát abban bízom, hogy az itt lévő ügyfelek megtalálják azokat a jellemzőket, azokat a minőségjelzőket, amit a jó állam eszményéhez lehet kötni, úgy, mint olcsóság, átláthatóság, hatékonyság és gyorsaság. Ez az elsődleges célunk, és reményeink szerint, ha majd lesznek ilyen ügyfél elégedettségi kérdőívek, amelyre az ügyfelek válaszát várjuk, akkor az fog kijönni, hogy ezeknek a céloknak a jelentős részét, nagy részét tudta ez a személyi garnitúra teljesíteni, amely ebben az évben jó csapattá érett, és azt gondolom, hogy fölkészült feladatai vitelére. Így az interjú végén pedig engedjék meg, hogy mind a magam, mind a járási hivatal dolgozói nevében a járás területén élő embereknek áldott, békés, boldog karácsonyt és eredményekben gazdag, boldog új évet kívánjak.
Koncs Zsoltot, a belvárosi református egyházközség lelkészét kérdeztük a napokban átadott új szárny jelentőségéről, közösségi szerepéről. Az új épületrész létrehozásával egy olyan közösségi teret szerettünk volna létrehozni, szerettünk volna lehetőségként felkínálni az időseknek, ahol részt tudnak venni olyan foglalkozásokon, amelyek a mindennapi tevékenységen túlmutatnak és közösségi jellegűek. Eddig is volt ilyen jellegű foglalkozás, agyagoztak az idősek és sok mást is csináltak. Most szerettük volna ezt, még szeretnénk bővíteni, egyrészt ilyen gipszfigurákat öntünk ki és azokat festik, illetve dekupás technikával, ez egy szalvita technikával készítenek képeket, illetve majd lesz szövés is. Tehát olyan lehetőséget kínálunk fel, amelyekkel együtt tudnak visszaidézni dolgokat ezzel kapcsolatosan, például a szövéssel, illetve lehet olvasni könyveket, újságokat is ebben a teremben. Tehát ez egy ilyen foglalkoztató szoba lenne. Mennyiben változtat a közösség életén ez a bővítés? Mivel a foglalkoztató szobán túl egy új irodahelyiség is helyet kapott a tetőtérben, a tetőtér beépítésével, ezért közelebb hoznánk ezzel az intézményt, a nyugdíjas házat, a klub helyiséget nyilvánvalóan, és magát a református egyházat is. És milyen időpontokban lesz látogatható ez a foglalkoztató terem? A foglalkoztató terem úgy, ahogyan a klubhelyiség is, munkanapokon reggel 8 órától délután 4 óráig, pénteki alkalommal és pénteki napon pedig délután 3 óráig. Újabb sikeres versenyen vettek részt a helyi középiskola diákjai. Egy Európai Uniós vetélkedő keretében újabb fordulóba lépve megnyílik a lehetőség a diákok előtt, hogy akár egy brüsszeli utat is nyerjenek. A versenyről a résztvevőket kérdeztük. Ez egy a Magyar Külügyminisztérium által megszervezett verseny volt, amelyben az országiskolai indítottak csapatot. Nekünk ezt Szűcs Kinga tanárnő ajánlotta a figyelmünkbe még szeptemberben. Az iskolából 2 csapat indult, az egyik Szűcs Kinga tanárnő, és a másik pedig Tóth Jutka tanárnő vezetésével. Hogy sikerült a verseny első fordulója a középiskola 2 csapatának? Az első forduló 2 részből állt, egy előzetes feladatból, amit egy esszé formájában kellett beadni, és egy online kvízből. Ezt mind a 2 csapat sikerrel vette. A második forduló pedig úgy szinte egy előzetes feladatból állt, amiben a csapatot kellett bemutatni videó formájában. Itt nem csak a videó minőségét nézték a vizsgáló bírák, hanem a YouTube megtekintések számát is. Nekünk több mint 1000 megtekintést sikerült összeszednünk. Ezúton is szeretném megköszönni a segítőkész embereknek. A második része a fordulónak pedig úgy szinte egy online kvíz volt. Mire várhattok a harmadik fordulóban? Milyen feladatok lesznek? A harmadik fordulóban úgy szinte egy előzetes feladattal kell készülnünk, amelyben egy videóban kell bemutatnunk az általunk képviselt régiót, a dél-alföldi régiót. Mit lehet nyerni ezen a versenyen? Ha jól sikerül a harmadik forduló, mivel jutalmazzák a csapatot? A harmadik fordulóban tovább jutottak, részt vehetnek egy nemzetközi döntőben, ami Budapesten kerül megrendezésre, illetve a negyedik forduló győztese egy brüsszeli útat nyer. Lássuk híreinket még egyszer. Decemberben tartotta az év utolsó ülését Sarkadváros önkormányzatának képviselőtestülete. Jótékonysági advent. Egy éve működik a Sarkadi Járási Hivatal. Új szárny átadása. Sikeres Európai Uniós versenyen vettek részt a helyi középiskola diákjai. A továbbiakban Sarkadváros önkormányzatának képviselőtestülete decemberi ülését vetítjük, majd a római katolikus templomba fölvett ünnepi misét láthatják, azt követően a városi idősek karácsonyát, majd pedig a városi zenés jótékonysági adventet láthatják. További kellemes televíziónézést kívánok!